Magyarország uniós tagságával kapcsolatban nyújtott be népszavazási kezdeményezést a Jobbik elnöke a választási irodához. Gyöngyösi Márton azt szeretné elérni, hogy az országgyűlés ne hozhasson olyan törvényt, ami kiléptetné az EU-ból Magyarországot. A stúdióban a Jobbik elnöke. Jó estét kívánok! Hát néhány évvel ezelőtt nem gondoltam volna, hogy pont a Jobbik aktuális elnöke lesz az, aki az Európai Unió mellett egy népszavazási kezdeményezést indít. Nagyot fordult ebben az országban a világ egy évtized alatt. Hát valóban, és senki nem gondolta volna, hogy a Fidesz az meg ki akarja vezetni Magyarországot az Európai Unióból. Ebben biztos? Egész biztos vagyok benne. Ugye mi már 2019-ben az európai parlamenti választásoknak a kampányában is abban határoztuk meg a választásoknak a tétjét, hogy nem engedhetjük azt, hogy Orbán Viktor kivezesse Magyarországot az Európai Unióból. Akkor még ellenzéki kollégáim is mosolyogtak ezen a felvetésen, és úgy kezelték, mintha ez egy ilyen politikai nagyotmondás lenne, de szépen le lehetett vezetni azt, hogy miért ebbe az irányba tart a NER rendszere. A tusványosi beszéd után pedig szerintem teljesen egyértelmű. Abból már kiolvasható az, hogy Orbán Viktor nem törekszik a megegyezésre az Európai Unióval, és hogyha pénz nem jön az Európai Unióból, akkor akár a kilépést is fontolóra veheti, hiszen számára nem a nemzeti érdek a cél, és ennek megfelelően az Európai Uniós tagság, hanem a hatalmának a megtartása. Annak érdekében meg nem fog... De hova? Hát, az a semmibe lépne, ugye? Az látszik, hogy az Oroszországgal kapcsolatos reményei... Még egyszer a hatalom megtartása a cél. Tehát nem az a cél, hogy tartozunk valahova, hanem az, hogy Orbán Viktor bebetonozhassa a hatalmát. Ahhoz nem pénz ehhez kell. pedig, de valóban ehhez pénz kell, de az egyre nyilvánvalóbb, hogy az Európai Uniótól csak akkor jön pénz, hogyha az Európai Uniónak az alapértékeit, azokat tiszteletben tartjuk. Ez pedig a demokrácia, a jogállamiság és a rendszer szintű korrupciónak a felszámolása. Az, amit ugye most nemrégiben Gulyás Gergely és Varga Judit belebegtetett, mint törvényi változást, ez nyilvánvalóan nem elégíti ki az Európai Uniót. Az Európai Ügyészséghez való csatlakozás talán az, ami egy garanciát jelentene az Európai Bizottság számára és az Unió számára, de ezt meg nem fogják meglépni, hiszen ezen alapszik a NER, a rendszer szintű korrupción. Ebből meg nem fognak engedni. Az lenne az ön kérdése, hogy akadályozzuk-e meg, hogy az országgyűlés kezében legyen olyan hatáskör, ami által kivezetheti az országot az Európai Unióból, tehát hogy a 135 fideszes képviselő, illetve a mi hazánk, hogyha ide soroljuk őket, nyugodtan megszavazhatják-e azt, hogy az Unióból kilépjünk. Ugye van egy olyan passzus, ami megakadályozza azt, hogy nemzetközi szerződésekkel kapcsolatban népszavazást lehessen kiírni. Ezen a ponton fog ez billegni. Nézze, népszavazással léptünk be 2003-ban az Európai Unióba, éppen ezért bármi nemű változáshoz is csak egy népszavazás vezethet. Ez az én alaptézisem. Jelenleg, és ez is azt bizonyítja, hogy a Fidesz az kacérkodik azzal a gondolattal, hogy Magyarországot kivezesse az Európai Unióból, úgy néz ki az alaptörvényünk, hogy ahogy ön is említette, nem lehetséges népszavazást tartani ebben a tárgykörben. Az országgyűlés, tehát ez technikailag, hogyha a Fidesz ki akarja vezetni Magyarországot az Európai Unióból, ez úgy fog kinézni, hogy az országgyűlésnek benyújt egy indítványt, és az országgyűlés kétharmaddal megszavazza azt. Éppen ezért az országgyűlésre irányul a népszavazási kezdeményezésünk, és az országgyűlésnek szeretnénk megtiltani azt, hogy egy ezzel kapcsolatos döntést azt úgy hozzon meg, hogy azt népszavazás nem előzi meg. Népszavazással kell erről a kérdésről dönteni, az országgyűlés az pedig ne dönthessen ebben a tárgykörben, hiszen népszavazásnak kell róla most pedig dönteni. a Nemzeti Választási Bizottság, rossz esetben pedig a kúria döntésén múlik, hogy ez így átmegye, és akkor is ez egy jövő tavaszi népszavazás nagy valószínűséggel. Igen. Mennyire hajt minket az idő, hogyha önnek igaza van? Nagyon hajt minket az idő. Abban a szerencsés helyzetben vagyunk, hogy jelenleg még Magyarország lakosságának a többsége az Európai Unió párti, még a fideszesek többsége is, de azért azt láthattuk már, hogy a Fidesz hogyan képes áthangolni és manipulálni a szavazótáborát is. Soha senki nem gondolta volna, mondjuk még néhány évvel ezelőtt sem, hogy a fideszesek körében Vladimir Putyin lesz a etalon, és Oroszország lesz az igazodási pont a Fidesz narratívájában. Ugyanígy elképzelhető az, hogy a Fidesz sikeresen át fogja tudni hangolni a magyar közvéleményt és a fideszeseknek a többségét egy EU ellenes álláspontba. Éppen ezért nagyon fontos az, hogy ebben a kérdésben mielőbb lépjünk, és ha
ugye ez a népszavazási kezdeményezés átmegy az MV-n, meg az MV-ben, és utána aláírásokat tudunk gyűjteni, és 200 000 aláírással az országgyűlést kötelezni tudjuk arra, hogy ennek megfelelően járjon el, akkor 3 évig ez köti az országgyűlést, ez pedig pont a jelenleg regnáló kormánynak a ciklusa, tehát a politikai ciklusa 2026-ig. Lehet nyerni, hogyha jól értem a szavait, mert már eleve az, hogy kiírnák a népszavazást, az egy siker. Az egy siker lenne, és nekem meggyőződésem, hogy akkor az ellenzék teljes egésszel felsorakozna mögé, és a Fidesznek is szint kellene benne vallania, hiszen hogyha támadja ezt a kezdeményezést, akkor azt mondja, hogy a nép szuverenitása számára semmit nem ért, hiszen nem népszavazással akar egy ilyen kérdésről dönteni, hanem a 2/3 akarja erre használni, illetve ez implicite azt is jelenti, hogy az Európai Unióból kivezeti Magyarországot, és erre készül az országgyűlésen keresztül. Mi lesz a Jobbikkal? Kérdezem azért, mert ugye lett belőle egy Mi Hazánk, és a jelek szerint lesz belőle egy a Néppártyán nevű formáció, Jakab Péter az ön elődjének az új pártja, legalábbis minden jele felé mutat. A Jobbikból nem lett Mi Hazánk, és a Jobbikból nem lesz Néppártyán. Hát onnan váltak ki azok, akik... Kiváltak, és sok sikert kívántunk nekik a ténykedésükhöz, és nagyon világosan szeretnénk tenni, hogy azt, amit ők művelnek, meg az ő politikájuk, az nem a mi politikánk. A Néppártyán valóban van egy ilyen kezdeményezés, és van egy ilyen formálódó valami, amit még én sem tudok hova tenni. Jó lenne, hogyha mindenki eldönteni azt, hogy hol szeretne politizálni. Jakab Péter még jobbikos? Szerintem a lelke mélyén még jobbikos. Gyakorlatilag? Elképzelhető, hogy megvezették és rossz tanácsadókra hallgat, de még van visszaút. 10 alapszervezet lépett ki a Jobbikból, legalábbis erről szól éppen a Néppártyán Facebook oldala. Erről mennyit tud? Hát nézze, ha megnézi, hogy ezek melyik alapszervezetek, akkor... Hát azért Tiszaújváros nem egy kicsi. Tiszaújváros nem egy kicsi, mondjuk nem egy nagy alapszervezetről beszélünk, az összes többi meg ilyen néhány fővel üzemelő alapszervezet, aminek az aktivitásával kapcsolatban egyébként erős kételjeim vannak. Ez egy nagyra fújt lufi. Az, hogy itt bármiféle pártszakadásról lenne szó, az teljesen ki van zárva. Akkor is a Jakab Péter megy? Akkor is a Jakab Péter megy. Elnök úr, köszönöm. Köszönöm a lehetőséget.